Szalai Ferenc polgármester és Kálai Mária kormány megbízott is részt vett a Nyugdíjasok Érdekvédelmi és Kulturális Egyesületének közgyűlésén. A szervezet elnöke Deák Jánosné beszámolt a klubok közhasznú tevékenységeiről, és ismertette a 2018-as év programjait is. A novemberi klubvezetői értekezleten megkérdeztem, hogy mit szeretnének a következő évre, és ez évben az Országházba teszünk látogatást. Nem csak a parlamentet látogatják meg, hanem kirándulnak a Hortobágyra, és meglátogatják a környék nevezetességeit is. Idén is 21 klub működik az Egyesület égisze alatt, és a tagok számát tekintve sem történt lényeges változás. Szalai Ferenc polgármester a közgyűlésen hangsúlyozta, a város a továbbiakban is számít a szépkorúakra. Támogatja a klubok működését, számos fórumon kikéri véleményüket.